Elnézést, nem láttak államdoktort? Nem volt itt. Köszönöm. Nyugi, mindjárt kiesik a szíved. Majd jön. Jönni fog. Egyszer. Szia. Szia. Azt hittem, hogy már nem is jössz. Már hogy ne jöttem volna. Ne haragudj, nem akartam szemrehányást tenni. Vagyis, de. Azt akartam. Mert már nagyon vártalak, és azt hittem, hogy elfeledkeztél rólam. Betty, én sosem fogok megfeledkezni rólad. Csak tudod, nagyon nehéz napjaim voltak. De ugyan nem akarsz megállni ott az ajtóban. Talán egy kicsit közelebb jöhetnél. Jó. Ugye jobban vagy már? Igen, sokkal jobban. Úgyhogy ne is beszéljünk erről többet. Engem most csak egy dolog érdekel a világon. Ne haragudj, hogy megvárakoztattalak, de még sohasem voltam ilyen nehéz helyzetben. Olyan nehéz szerelmesnek lenni. Nekem igen. Utoljára azt hiszem 17 évesen voltam szerelmes. Egy kicsit. És most mi lenne, hogyha megfognád a kezem? Olyan jó lesne. Annyira vártalak, és minden egyes percben azt hittem, hogy te jössz, közben csak egy nővér vagy egy orvos jött, és majdnem kiugrott a szívem a helyéről. Bocsáss meg. Megbocsájtok. De csak mert most már itt vagy, és nem kell az ajtót szugerálnom. Csak téged nézhetlek. Tudod, Betty, én nem hittem volna, hogy valaha meg kell hoznom egy ilyen nehéz döntést az életemben. Én azt hittem, hogy az életem már sima út. Hogy nem kell róla visszafordulnom, nem kell letérnem, és tudom, hogy hová vezet. Most azt akarod, hogy lelkiismeret fudalásom legyen. Ja, dehogy is, én nem akarom a te lelkiismeretedet terhelni. De felhívtam a püspökömet, és kértem, hogy helyezzen át egy másik egyházközségbe. Felhívtad? Mikor hívtad fel? Pár napja. Pár napja, napok óta tudod, és hagytad, hogy itt gyötrődjek. Hogy tehetted ezt? Én nem tudtam, hogy mit csináljak, hogy csináljam. Nekem még időre volt szükségem. Mert gyáva voltál, és nem mertél idejönni megmondani. Igen, féltem. Mitől? Tőlem féltél? Nem, magamtól. Igen, gyáva voltam. És attól is féltem, hogy fájdalmat okozok neked. És egyáltalán idő kellett ahhoz, hogy ezt elmondjam neked. Azért féltél, mert tudod, hogy szeretlek. Azért is. És azért is, mert te is szeretsz engem. Igen. Akkor most már nem vagy benne biztos, hogy el kell hagynod, ugye? Betty, én nem tehetek mást. Még akkor sem, ha az életem végéig fájni fog. Betty, ez most nem az egyházról szól. Ez az én döntésem volt. Szeretlek, és szeretni is foglak. Ezzel ellen akkor sem tehetek, hogyha akarnék. De ígéretet tettem. Az Úrnak szenteltem az életemet. Tőle kaptam, neki adtam, jó okom volt rá, nem kérhetem vissza. Nem hiszem, hogy erre nincs megoldás. Betty, nekem tennem kell, amivel Isten megbízott. Ha nem ezt tenném, akkor az már nem én volnék. Bocsáss meg. Ne! Kérlek, ne menj el! Beszélj az Istennel, és kérd meg! Már beszéltem vele. Láttam, hogy itt járt egy pap. Ő volt az, ugye? Tamás atya. Bocs, hogy így magára törtem. Csak azt hittem, hogy... Hát rosszul hitte. De hát mégis mi történt?
Hát helyezteti magát, szóval elmegy. Na ne. De igen. Más dolga van, mint hogy velem legyen boldog. Ajajajajaj. És ez most már biztos, mert tudja, nagyon nehéz ezt elhinni. Vége van. Pedig még el sem kezdődött. Betty, nagyon sajnálom, és bocsásson meg, hogy így beleütöttem az óromat, nem tudtam, hogy ez egy ilyen nehéz ügy. Ugyan már. Csak jót akart. Behozzak egy kis csokit, gyümölcsöt, ne csináljak valamit, behozzak valamit? Nagyon kedves magától, de most engem nem érdekel semmiféle híres fehér csoki. Meg egyáltalán semmi. Megpróbálom magam összeszedni, aztán majd csak lesz valahogy. Ez így nem igazságos. Ez olyan, mintha a meccs előtt kiállítaná a bíró. Ez nem fair. Én tudom, atyám, hogy nem kell mindent megértenem. De ezt most meg szeretném érteni. Ha próbára akarsz tenni, abban én nem szólhatok bele. De nem lehetne ezt most úgy intézni, hogy másnak ne fájjon. Elég, ha csak nekem fáj. Vagy ostobaságokat kérdezek. Igen, tessék. Visszajöttem, nem baj? Dehogy. Jöjjön. Amúgy épp azon gondolkodtam, hogy talán nem is olyan rossz a helyzet. Persze, most már legalább tudja az igazságot, így sokkal könnyebb lesz tovább lépni. De hogy én egyáltalán nem akarok tovább lépni, hiszen azt mondta, hogy szeret, és olyan szomorú volt. Jó, de azért vigyázzon ezzel. Mégiscsak azt mondta, hogy elmegy. Igen, azt mondta. De azt is, hogy szeret. És amikor megfogta a kezem, és úgy nézett rám, hogy... Rendben, én csak azt akarom mondani, hogy legyen óvatos ezekkel a feltételezésekkel. Már miért lennék óvatos? Pont most, amikor még tehetnék ellene valamit. Igenis szeret. Hát mondta is. Igen. És nem szeretném elveszíteni. Olyan fontos nekem. Tudja, én még soha nem szerettem senkit így. Életem végéig bánnám, hogyha most elhagyna. Harcolni fogok érte. Ha... Na, hogy érzi magát a klinika legcsinosabb páciense? Jól. Vagyis nem igazán. És mit körmöl ilyen lázasan? Semmit. Hát, mondjuk a semmihez képest elég sok papírt használtál. Levelet írok, vagyis próbálok. Tamásnak. A vérnyomása stabilizálódott, úgy gondolom lassan elhagyhatja a gyógyszereket. Milyen az étvágya? Hát, amióta ezt a levelet írom, egy falat sem megy le a torkomon. A fejemben minden tisztának és egyértelműnek tűnik. Aztán, amikor megpróbálom megfogalmazni ezeket a gondolatokat, akkor minden összezavarodik. Leírva pedig röhelyesen hatnak ezek a mondatok. Sajnálom, nem segíthetek. Nekem sincs túl nagy tapasztalatom az ilyesmiben. És mi van akkor, hogyha Tamás kinevet az őszinteségem miatt? Nehéz elfogadnia a döntését, ugye? Egyáltalán nem akarom elfogadni. Addig fogok küzdeni, amíg vissza nem szerzem. Mit akar csinálni? Nem tudom, de valamit muszáj lesz kitalálnom. Szerintem az lenne a legjobb, hogyha elengedné, törődjön bele a döntésébe, és ne áltassa tovább magát. Hogy én? Inkább ő. Megpróbál elmenekülni az érzései elől. Nem hagyom, hogy elhagyja a csillagkutat, engem meg pláne nem. Bárcsak lenne valami gyógyszer szívfájdalomra is. Betty, hogyha tényleg annyira oda van azért a pasiért, bocsánat, Tamás atyáért, akkor hajrá, dobjon be mindent. Vagyis? Valószínűleg elég nehéz lesz megváltoztatni a döntését, de hogyha egy icipici esélyt lát rá, ne adja fel. Az előbb még egészen mást mondott. Most már látom, mennyire komolyan gondolja. Igen, ennyire még sosem voltam biztos az érzéseimben. Belekukkanthat? Hé, nem, ez csak rá és rám tartozik. Ezekben a levelekben őszintén kiöntöttem a szívem. Hát akkor mire vár? Adja fel őket még ma. Csak félek, hogy nem úgy fog reagálni, ahogy én szeretném. Ha viszont nem olvassa el őket, akkor soha nem fogja megtudni, mik az érzései iránta. Igaza van. És tudja mit? Pokolba a félelemmel, szint fogok vallani. Hát ez a veszély. De ehhez kell maga segítsége is.
úgy látszik a nagy rohanásban totál kiment a fejemből. Megkértek, hogy ezeket adjam le a nevére a recepción, de személyesen még jobb. És ki küldte? Tanakis kisasszony. Szegény már egyre nehezebben viseli a kórházi kényszerpihenőt, főleg mióta egyedül van a szobájában. Én kísérem figyelemmel a rehabilitációját, de ezer a dolgom, és nem tudok mellette lenni egész nap. Biztosan nagyon örülne egy váratlan látogatónak. Igen. Én is azt hallottam, hogy jobban van, és hogy hamarosan hazaengedik. Kérem, adj át neki üdvözletemet. Rendben. Viszlát, köszönöm. Igen? Azt hittem, Tamás jön. Remek. Na, és látta a leveleket a recepción? Igen, és ha minden igaz, akkor Tamás atya már fel is vette a csomagot. Honnan tudja? Mert bent járt. Vagyis állítólag bent járt. Találkozott vele, ugye? Hát jó. Összefutottam vele a folyosón, és személyesen adtam át neki a leveleket. És? Úgy tűnt, hogy nem nagyon hozta lázba a dolog. Itt van még a kórházban? Nem tudom. Hozzon egy kerekesszéket. Minek? Nincs már rá szüksége. Nehogy nem, úgy gyorsabb. Miért mit akar csinálni? Egy kis kiruccanás. Lenne a kísérőm? Elnézést. Örülök, hogy látom. Volna rám is egy perce? Éppen egy betegről egyeztettünk Dórával, de persze, egy rövid beszélgetés belefér. Akkor talán üljünk egy asztalhoz. Tamási, Igen? nagyon vártalak. Tudom. Itt voltál a kórházban, és meg sem látogattál. El tudod képzelni, hogy milyen érzés ez nekem? Betty, hidd el, hogy nekem sem könnyű. A legjobb az lenne, hogyha egy ideig nem találkoznánk. A legjobb. Azok után, hogy őszintén kijöntöttem a szívem azokban a levelekben. Kérlek, légy egy kicsit megértőbb. Én pont azért nem mentem be hozzád, mert még nem tudok úgy nézni rád, mint azelőtt. Időnek kell eltelnie, hogy újra barátként tudjalak kezelni. Barátként? De hát szeretjük egymást. Betty, az életben vannak helyzetek, amikor dönteni kell. Még akkor is, hogyha ezáltal valami olyasmit veszítünk el, ami nagyon fontos a számunkra. Talán túl szókimondó voltam azokban a levelekben. Igen? Ezt nem tudom. El sem olvastad őket, igaz? Feleslegesnek tartottam újra feltépni a sebeket. Betty, én döntöttem. És ezen nem változtatok. Nem dönthetsz helyettem, helyettünk. Kérlek, ne légy olyan, mint Bálint. Hogy hasonlíthatsz Bálinthoz? Azok után, hogy tudod, hogy mennyi fájdalmat okozott nekem. Ne haragudj, én nem akartalak bántani. Csak szeretném, hogyha végre megértenéd az én álláspontomat is. Ne csak a sajátoddal foglalkozz. Nem fordíthatsz nekem hátat. De igen, Betty, nekem küldetésem van. Istentől kaptam a hivatásom. Én nélküle semmi vagyok. Akkor miért mondtad, hogy szeretsz? Azért, mert a lehetőség, hogy átadjam magam az irántad való vonzalomnak, elhomályosította azt, ami igazán fontos. Én nem dobhatok el mindent egy fellángolásért. Szóval neked ez egy fellángolás volt, mert nekem nem. Én még soha nem éreztem ilyet senki iránt, és azt hittem, hogy ez kölcsönös. Betty, kérlek. Én őszinte, tiszta szerelemmel szeretlek téged is. Bármire képes lennék, érted? Szeretném, hogyha az egész kórház hallana minket, Betty. Nem értek el, hogy mit gondolnak mások. És azt hittem, hogy eddig téged sem értekelt. Ez nem ilyen egyszerű. De igen. Ennek a beszélgetésnek semmi értelme. Legjobb, ha én most elmegyek. Nem hagyhatsz itt csak úgy. Betty, én döntöttem. Nincs ezen mit tovább ragozni. Akkor nézd rám! Nézd a szemembe, és mondd, hogy már nem szeretsz!